Ez egy igazi nagytestű robogó, elsősorban túrázásra, hát városi használat mellett túrázásra is szoktuk ajánlani, mert baromi kényelmes. Elég nagy ülése van, tágas a csomagtartója, van egy 31 lóerős 402 centis motor benne, a nyomatéka 36 Nm, tehát itt azért van power. Én azt gondolom, hogy ezzel nyugodtan ki lehet menni városon kívülre, és ezzel előzést be lehet vállalni. Egy rendkívül nyomatékos, jól megkonstruált, kiforrott, megbízható motorkerékpárról van szó. Igazából, ami szerintem lényeges, még az üzemanyagfogyasztás, egy 4 literből bőven meg lehet úszni egy 100 km-es kört, és hát a futóműve is egy komolyabb átalakításon, evolúción ment keresztül az elmúlt években. Átadom akkor a kulcsokat. Köszönöm. Jó motorozást, biztonságos hazaérést kívánok, minden jót neked! Köszi! Szia! Sziasztok! Na, indulhatunk! Sziasztok, Klau vagyok. Most egy 400-as Burbank fogom tesztelni egy pár napig. Most ezt ne nézzétek, hogy milyen koszos, mindjárt letakarítom. Egy kicsit eláztunk tegnap, itt a cseppek azért látszódnak, mindjárt megcsinálom szépre. De mint látjátok, ez egy elég nagy testű robogó, ezért egy picit biztonságosabbnak érzi az én lelkem, mint azokat a kis aprócska kerekű jószágokat. Szóval tegnap már mentünk egy kis kört, hogyha megnézitek a kis bogaramnak a kerekét meg az övét, hát nem sok különbség van közte. Én veszek maszkot is, általában nyáron is, mert egyszer nagyon megcsipett a darázs. És nem szeretném újra átélni ezt az élményt. Azon felül most még csak olyan 8-10 fok van, tehát annyira nincs meleg, hogy ez ne legyen. És a maszk után még egy sálat is húzok, mert én rettentő fázós vagyok. De hát olyan gyönyörűen kisütött a nap, pedig olyan rossz időt mondtak már, hogy borzasztó. De nem lett igazuk. Hála Istennek. Tudom, ez nem Suzuki-sel, tisztában vagyok vele. De szerintem ettől még fel kell holnap a nap. Műszerek szépen felálltak, és nem indul. Na, ilyenkor üt meg a guta. Édes jó Istenem, de hát ez itt... Ja igen, hát hogyne, robogó. Bocsánat, bocsánat. Be kell húzni ezt a kart. És indul is. Csodálatos. Hát, hogy hogyan kerül az ember a gyönyörű betonrengetegbe, amikor dobogókőre indul, annak baromi egyszerű oka van. Van egy gyermeke, akinek itt van dolga. Na, milyen volt az első robogós utad? Amúgy kifejezetten jó volt. Élveztem, hogy nagy ülés volt, és ezért nem kellett nyomorogni kicsi területen. Nem fáztál, mert azért most csak olyan 12-3 fok van rajtad, nincs kabát, és egy jó 10 centivel magasabb vagy nálam, meg az ülés is magasabban van, mint ahogy itt látjátok, tehát hogy sokkal magasabban ülsz. Nem ment nagyon a szél rád? Kicsikét magasabban voltam, de végül is nem volt vészes a dolog. Pont jól tudtam kapaszkodni, mert jó helyen van a kapaszkodó, és ezért úgy tudtam helyezkedni, hogy kényelmes is legyen, és ne is legyen zavaró neked sem, meg nekem sem. Na jó van, akkor jó élményekkel zárult. Igen, amúgy kifejezetten. Na jó, további szép napot, szia! Tök jó, megálltam itt a Hidegkúti úton hazafele, és mivel ezen a kis csodán van kézifék, gondoltam, kipróbálom, hogy milyen frankó lesz, de basszus, nem tudok rájönni, hogy tudom visszahelyezni ebbe az állásba.
hogy ugye elinduljak. De egyébként nézzétek, kurva jól tartja a motor, mert az égvilágon se előre, se hátra nem megyünk. Szóval, hogy ez így frankó, de ezt most rá kell jönnöm, hogy kell visszarakni, mert simán csak az, hogy fogom és kihúzom, hát... Na, sikerült is, egy kicsit nagyobb erőkifejtés kellett, de most muszáj húznom az első féket is, mert különben most már így elgurulunk hátra, látjátok? Vagy be kell még járatódni, mert hát ez egy majdnem új motor, 417 km-rel kaptam meg, most meg már ezért egy jó 100-120-at én is belecsavartam, és hát valószínű, hogy ezt nem használták még olyan gyakran. Az igazság, hogy olyan fura a üléspozíció nekem, én ugye nem vagyok robogós, túramotorokat vezettem legtöbbet életemben, egy néhány csoppert, meg egy pár sportmotor. Van neki 3 tartórekesze, itt a kormány alatt van az egyik, ez elég picike, még a telefonom se nagyon fér el benne, de mondjuk zsepinek, meg smincucnak mondjuk jó lehet. Ez a másik, a jobb oldali, ebben már egy picit nagyobb, itt már azért egy picit beleköltöztünk, és van egy, ugye az ülés alatt, az pedig egy jó nagyobb, a belefér a sisak is. Én mindig hozom a sisaknak is a zsákját, mert én nem szeretem rákötni ide-oda-amoda. Mondjuk így, ahogy nézem, lehet, hogy nincs is nagyon itt lehetőség. Az az igazság, hogy egy kicsit nyugtalanít engem, hogy ezek nem zárhatók kulccsal. Hát nyilván értéket nem hagyunk benne, de azért ez nem lett volna baj, hogyha mondjuk zárható a kis tárolórekesz. Mondjuk az is igaz, hogyha meg valami olyat szeretnék belerakni, ami fontos, akkor az ülést rettentő egyszerűen tudom kinyitni, egyet benyomom a kulcsot, kattan egyet, és nézzétek, már nyitva is van az egész. Hát ott van Lili bukója, meg egy-két dolog. A pénztárca most úgy is kell. Nem is vettem észre, hogy amíg megebédeltem, addig elkezdett pötyögni az eső. Hát én papírkutya vagyok, lehet, hogy mára befejezem a motorozást, meglátjuk, hogy alakul. Jöttem ide a Zsámbéki-Rom templomhoz. Nagyon szeretem ezt az utat, de igazándiból Zsámbékon van egy cukrászda, és az volt a fő cél. De ha már eljöttem ide sütizni, akkor mindenféleképpen megnézzük, hogy működik a kis motor ezeken az utakon, de nagyon jól teljesít. Sokat gondolkoztam, hogy kint üljek-e vagy bent, mert kint még egy picit hideg van, meg jól esne, hogy bent meg nagyon meleg. Viszont úgy fel vagyok öltözve a motorozás miatt, hogy megsültem bent, mire megkaptam ezt a szelet sütit. Ez az egyetlen süti, amit én nagyon-nagyon szeretek, és így csinálják a legfinomabban. Azért még ez a hercegnős felülés nekem annyira nem dívik, de baromi érdekes, hogyha például ide teszem a lábam. Nézzétek, teljesen egyenes tud lenni a térdem, és még mindig hátul van hely a popsimnak. Igazándiból nem találom még a helyemet ezen a motoron. Még eszembe jutott, hogy kell venni egy-két dolgot az Aldiban. Na, kíváncsi vagyok, hogy mondjuk a tojást el tudjuk-e szállítani az ülés alatt. Na, nézzük, hova fér. Na, jöhetnek a fogadások. Fog összetörni tojás, vagy sem? Na, lássuk, mi történt a tojásokkal. Azért szépen kipárnáztam kesztyűvel, meg a tejecskével. Na, nézzük. Hát így külsőre azt mondom, hogy megúszták. Oda nézzetek. Fantasztikus, mindegyik megvan. Na, hát innentől pasik nincs kifogás, hogy azért nem megyek boltba, mert csak motor van nálam. Na, hát meg volt az első nap a Burmannal. Tulajdonképpen már tegnap is mentünk egy jót, hogy elhoztam Budaörsről Esztergomig, meg ide-oda, meg le a Dunapartra. Fantasztikus napunk volt, föl a Vaskapuhoz, és akkor ma volt egy ilyen Budapest utunk, Pilis Csaba Budapest, akkor hazafele, Solymár fele. Kicsit megjárattam a Kapi emelkedőn, hogy mit csinál, de nagyon jól vizsgázott. Mikor ketten mentünk vele,
akkor azért azt megérezte, az az igazság. Én nem tudom, hogy most hány lóerő, meg minden, majd utána fogok nézni nyilván, de amikor 2 felnőtt ember ült rajta, akkor azért ment, gyorsulgatott, de azzal úgy már olyan nagyon manőverezni én nem mertem az autók között, volt egy kis útlezárás. Nem igazán értettem a nagytestű robogósága miatt, hogy hogyan férek el a kocsik között. Nagyon jó, hogy a kormányon van a tükör, és hogy viszonylag nagy tükrök vannak, az aztán meg pláne jó. De valahogy még nem éreztem, hogy hol vagyok, mint vagyok, és hát a gyerekem ült mögöttem, nyilván az meg aztán dupla figyelmet és óvatosságot igényel. Viszont amikor egyedül megyek, és akár egy elég extrém emelkedőn is, ugye, hogy fölmegyek a Rózsadombra, gyönyörűen teljesít, abszolút nem kínlódik, minden rendben van vele, nagyon jól gyorsul, nagyon jól ott hagyja állva a kocsisort a piros lámpánál, tehát hogy tényleg, ha baj van, akkor el tudsz tűnni vele a bajból, ez szerintem fontos egy motornál. Jó, ez 400 köbcentis, tehát azt azért lehet rajta érezni. De voltam vele Csobánkán, egy Pilisvörösvár Csobánka kis utat, nagyon-nagyon tetszik, ahogy a kanyarokban viselkedik, nagyon biztonságosan ki lehet benne jönni, szépen lehet dönteni, tehát hogy nagyon, nagyon klasszul viselkedik. Találkoztam is egy másik burmanossal, ugyanilyen nagyjal, hát nem is tudtam utolérni, az igazság, húzta neki ő is, én is, és mentünk szépen. Jó volt most a közlekedés, csak rettentő hideg volt. Hát rettentő hideg, azt nem tudom, de 12 fok volt. És ugye hát azt szokták mondani, hogy motoron -2 fok. Hát látjátok is, hogy nem is a klasszik motoros ruhába voltam, hanem sígatyába voltam, meg téli kabátban, meg minden, meg síkesztyű volt rajtam. De azért éreztem a hideget, de nagyon jó szélvédet. Tehát, hogy ez kétségtelen, hogy nagyon nem kapok olyan erős szelet oldalról, meg a lábamról, mint egy másik motoron. Jó, hogy ott elől van az a sok minden, viszont nem találom rajta a helyemet. Tehát ugye ez kétségtelen, hogy most még nem tudom, hogy hova üljek. Egy nagyobb észfékezésnél egészen előre csúszik a fenekem az ülésnél, ugye mivel nincs tank, nem tudom mibe megtámasztani a lábam. Próbáltam itt a bokámmal fogni, ott középen van egy ilyen kis műanyag valamicsoda, de most még ezt nem tudom. Nagyon-nagyon érzékenyen reagál az összes kis útegyenlőtlenségre, vagy csatornafedélre, az annyira nem tetszik. Jól gyorsul, jól megy, gyorsan megy, de a fék az még nekem furcsa. Lehet, hogy robogós, lehet, hogy a robogók így fékeznek, de a motorok, a váltós motorok azok nem. Főleg a jobb oldali féket használtam nyilván a múltamból kifolyólag. Nekem rettentően hiányzik, hogy a lábamnál nincsen fék. Egyszer behúztam a kéziféket is, mert van az is rajta, hát majdnem ott maradtunk, mert alig tudtam kiengedni. Tehát ezek azért érdekes módok, de az az igazság, hogy nagyon jól, nagyon stabilan lehet vele menni. Ez egy nagyon cuki kis dolog, ugyanis, hogyha bezárod vele a motort, akkor lezárja, hogy ne tudjanak kulcsot tenni bele. Igazándiból megmondom, nem tudom mi értelme van, mert fogják, fölkapják, fölteszik a platóra és hello, de biztos, hogy ennek is van értelme, mert a Suzuki nem csinál hülyességet. Eljött az első tankolás ideje. Itt található, gondolom kulccsal nyílik. Első nyitás. Egész könnyű volt. Na és most olyan 200 kilométert mentem le egy tankkal, mindjárt kiderül, hogy mennyi fér bele. Hát most ennyi fér bele. Na, újabb csodálatos napsütéses nap jött, ami azt jelenti, hogy indulunk motorozni. És most nem csak a motort fogom tesztelni, hanem vettem egy új csizmát, és már egy pár napja lépkedek benne otthon, és szerintem ez a robogó tökéletes lesz arra, hogy meglássuk, hogy mint viselkedik. Nagyon kíváncsi vagyok, és aztán persze nyilván arra is, hogy váltós motorral milyen lesz. Na, sziasztok!